Az önbizalom az a siker első számú titka. Ez az erő alakítja az élet számos mérkőzésében a végeredményt. Önbecsülés és önbizalom. Ez a nyitja minden olyan pozitív változásnak, amelyet elérhetünk az életünkben. Biztosan hallottad már, Henry Ford mondta, akár azt hiszed, hogy képes vagy valamire, akár azt, hogy nem, igazad lesz. A kérdés csak az, hogy hiszünk-e abban, hogy élhetnénk másképp is. Hiszed-e azt, hogy ott van benned az erő, ott van benned a lehetőség, hogy megváltoztasd az életed? A világban számtalan lehetőség vár ránk, és minden csak elhatározás kérdése. Ez fejben dől el, ahogy sok minden más is az életben. Ha nem látod magadat nyertesként, akkor nem tudsz úgy teljesíteni, mint egy győztes. Az agy az olyan, mint egy kert. Amit elültetsz benne, az fog kinőni. Ha almamagot ültetsz, akkor almafát kapsz. Hogyha nagy gondolatokat ültetsz, akkor nagy eredményeket fogsz elérni. Érted, hogy mire gondolok? Az fog a saját valóságoddá válni, amit elültetsz az agyad. Ha azt mondod magadban, képes vagyok rá, meg tudom csinálni, sikeres vagyok, akkor egy idő után az is leszel. És olykor az önbizalom színlelése hozza meg az igazi önbizalmat. Most kérdezheted magadban, hogy de hát sikeresnek és magabiztosnak színlelni magam az nem átverés? Mert nem érzem magam se sikeresnek, se magabiztosnak. Az a helyzet, hogy az agyunk nem tud különbséget tenni a valóban megtörtént és a képzeletünk által kreált események között. Ez azt jelenti, hogy amit elképzelünk, azt az agyunk úgy fogja felfogni, mint hogyha valóban megtörtént volna. Így erősítik magukat a sikeres emberek, hogy folyton pozitív gondolatokat ültetnek a fejükben. Sikeresnek lenni annyit tesz, hogy elhiszed magadról, hogy különleges vagy. Elhiszed azt, hogy képes vagy valami különlegeset nyújtani a munkádban, valami elképesztőt a sportban, vagy példátlant a kapcsolataidban. Hinned kell abban, hogy képes vagy valami olyat alkotni, vagy nyújtani, amit a világ nélküled nem kapna meg. Ne reméld, hanem higgy. Ha azt mondod magadban, hogy hiszem, hogy ebben és ebben a dologban kiváló vagyok, egészen más, mint hogyha azt mondanád, hogy remélem jó vagyok benne. Teljesen más lesz az önkifejezésed, a stílusod, a hangod, meggyőzőbb lesz a testbeszéded, sokkal hitelesebb leszel. Mindenkinek vannak belső konfliktusai, még a legsikeresebb embereknek is, akikre felnézel. Úgy tudod kezelni ezeket a negatív helyzeteket, hogy nem élsz benne, nem maradsz ebben az állapotban mentálisan. Egészen addig, amíg folyton azon gondolkodsz, hogy neked milyen rossz, és hogy mennyi minden dolog sikerült az életedben rosszul, mindaddig fenntartod ezt az állapotot, és esélyt sem adsz magadnak, hogy a dolgok jóra forduljanak. De abban a pillanatban, amikor megváltoztatod a gondolkodásmódodat, megváltozik minden más is körülötted. A pozitívumokat hangsúlyozd. Ha nem hiszed el, hogy mennyi pozitív tulajdonságod van, akkor legalább tégy úgy, mintha elhinnéd. Hidd el, idővel az önbizalom győz. És a negatív gondolatokat elnyomhatod pozitív gondolatokkal és cselekedetekkel. Ezt akkor tudod megtenni, ha maximálisan bízol magadban, hogy ura vagy a helyzetnek és képes vagy kontrollálni az eseményeket. Rengeteg ember küzd önértékelési zavarokkal, nem is sejtve, hogy az életben mennyi minden múlik ezen. Félnek, nem hisznek magukban, és ezért egy csomó dolgot nem mernek bevállalni vagy kipróbálni, és ezért ezek az emberek szó szerint kevesebbet élnek meg az életből. Akiknek viszont szilárd az önbizalmuk, sokkal cselekvőképesebbek, és könnyebben jönnek a sikerek is számukra. Nem azt mondom, hogy mindig az élet napos oldalát látják, viszont törekednek arra, hogy minél többször azt lássák. Ne feledd, hogy a sorsodat a döntéseid pillanataiban alakítod. Határozd el, lásd magad nyertesként és bízz a képességeidben. Ne reméld, hogy jó vagy valamiben, hanem higgy benne, és a negatív gondolatokat nyomd el pozitív gondolatokkal és cselekedetek.